Ja kippari tässä vielä näin, kun huomasitte, niin tuosta tehtiin tuommoinen hampakka ylösveto. Siinä edellinen kone oli vielä laskussa kiitotiellä, eikä ehtinyt sitten alta pois, niin tästä ne viitti toisen selkeän tupsalta. Näin otetaan pieni maisemat tietoista, että kylän päältä laskussa 5 minuutin kuuluu tuo. Finnországban vagyunk, és egy viking étteremnek ajánlunk. Rögtön kezdem egy szívvel. Nem is tudom, hogy minek a szíve. Valami tengeri élőlényé. Milyen? Finom. Na, jól is néz ki. Meg már sejmesedik az arcod is. Hát, jobban nézel ki. Ja. Tekinteted is jön vissza. Megfáztam. De akkor is harcolunk. Most megyünk a meetingre. It's dark and hell is hot. Ain't no sunshine when it's on. Only darkness every day. Ain't no sunshine when it's on, cause when it's on, your niggas know to be gone every time, cause we don't play. Who turn out the lights is what niggas be saying. Now you don't wanna fight, but y'all niggas be playing. Thinking it's alright, keep playing with that role. And you gon' know tonight. Turn out the lights is what niggas be saying. Now you don't wanna fight, but y'all niggas be playing. Thinking it's alright, keep playing with that role. And you gon' know tonight when you land in that hole. Dirt getting tossed in your grave. Now it's all over. Preacher said you was brave, but now it's all over. You just one of the many, plenty I done gave it to. Ain't no saving you. The saints are crippled on this sinner's night. Lost are the lambs, we know that he hurt.
Cause come rolling thunder, the rock's about to roll. It's the apocalypse, now there's soul. All we need is lightning with power and might, striking down the prophets of war. And as the moon is rising, give us the sign. Now it is rose up we go. Rock and roll angels, bring that hard rock, hallelujah. Jó volt. Imádtam. Milyen volt? Hogy érezted? Jó volt? Aha, aha. Imádtam. Na, most volt benne Kraft. Jó. Volt benne Kraft. Hát, nem figyeltem a hátat, meg annyi mindenre figyeltem. Ó, jó van. And as the moon is rising, give us the sign. Now let us rise up in all. Rock and roll angels, bring that hard rock, hallelujah. Demons and angels all in one have a right. Rock and roll angels, bring that hard rock, hallelujah. God's creation supernatural high. High! Ez az. Nem láttuk a hátat. Második kihívás, az azt jelenti, hogy 5-től 10-ig, ugye? 5-6-an vannak? 5-től 10-ig. Azt mondja, ez az meg. Paráztam. Mint hogyha hallottam volna, hogy Nem 44, mondták. de... Nem mondták. Utána láttam, hogy a bírók izéltek, hogy mi a utolattak rám, hogy nem vagyok ott. Mert én hallottam a 44-t. Igen. Igen, igen. És utána nagy várakozás, és akkor bejöttél. Én hallottam Nem, mert a számot. utána mutattak nekem, és akkor visszaküldték a lesúlyt. Utána visszahívták őt, megint leküldtek engem, és aztán visszahívtak, és egy másikat küldtek. De a bírák se értették, hogy... Jaj, nem értettek, hogy mi van? Láttam, hogy ott izéltek, hogy miért nem vagyok ott. Csak utána... Na.
Szóval ez top-ten. Megvolt a verseny. Top 10-ben bent vagyunk, a top 5-ben nem, ők vannak most a színpadon. Aztán majd kiderül valamikor, talán még ma este vagy holnap, hogy 5 és 10 között hova raktak a mírák. Kösz, hogy velem tartottatok, majd még lesz egy hazafelé út. Na közben megörökítem, hogy találkoztunk. Magyarokkal. A szurkoló táborunk. Így van. Örülök, hogy találkoztunk. Mi is örülünk. Én is. Hello, vigyázzam magadra. Szia! Köszönöm a szurkolást. Sziasztok! Sziasztok! Hello, hello! Szia! De jó, hogy találkoztunk velük. Igen. Jó, köszönöm. Hello! Köszi. De jó. A magyar népnek ilyennek kéne lenni. Ilyen összetartónak. Elég komoly versenyzők jöttek ide. Komoly volt a felhozatal, nagy nevek voltak. Én úgy gondolom, hogy nem volt teljesen igazságos a pontozás is. A top 10-be bekerültem, de ott a 10-nél le is ragasztottak engem. Én szerintem azért előrébb kellett volna kerülnöm. Tekintve azt is, hogy tavaly itt azért egész igazságosan pontoztak, mert most már harmadik alkalommal indulok itt egymás után a finneknél. Az viszont érdekes, hogy akik mögöttem végeztek, azokból elég sok indult a prágain is. Egy héttel ezelőtt és jóval előttem végeztek, tehát ennyiből valamennyire kárpótol, hogy itt azért kiderült, hogy van sok olyan ember, aki nem elém való, nem jobb. Egész más, mint tegnap. Tegnap nem volt így ráfeszülve a bőr az izmokra, meg nem is éreztem ezt az izomtónust. Úgyhogy ilyenkor a gyomor is nagy, de ezt a San Marinoi Grand Prix-ra tökéletesen meg fogom oldani, de hát kellett ez a tapasztalat is. Na pakolja, irány haza. Megjöttünk! Hazaértünk. Kicsit érdekes a fogsorom, hogyha most vigyorba, úgyhogy ezt mellőzöm. Ma még, meg holnap még megengedem, aztán visszaállok a diétára, de hát nem mondom meg, hogy minél is jobb ez most. Sziasztok, köszönöm a szurkolást!